Drága kedvesem, hiszem, hogy véletlen találkozások nincsenek. Isten tűpontosan eltervezett forgatókönyvének része a mi életünk összefonódása is, amiért örökké hálásak lehetünk neki. Hálás vagyok, hogy egymáséi vagyunk, hogy tiszta lelkedben nyugodtan eteltem szívem titkait. Kedves arcod, ragyogó tekinteted előzi láttam bánatát, és az egyszerű jelenléted elég ahhoz, hogy a szívem csordulatod legyen. Ismersz? Azaz tudod, hogy nehezen mondok el magamtól bármit. Legtöbbször harapófogóval sem könnyű kihúzni belőlem egy nap után, mi is történt velem. Persze, te percről persze szeretnéd tudni, amire már nem is emlékszem. De neked mégis sikerül addig kérdezni, amíg eszembe nem jut. Jó érezni, hogy szeretlek. Nagyon, és egyre jobban. Bújkálni két barna szemedben és rejtőzködő mosolyodban. Csak veled szép, és veled teljes az élet. Ismersz, hiszen tapasztalod, hogy azért forró fejű vagyok. De te pontosan tudod, hogy hol van a szelep a fejemen. Ismersz, mert már megszoktad, hogy nem mindegy, hogy áll a kartámasz az autóban, milyen sorrendben mosogatok, hogy a határidő a múzsám. Persze ez téged idegesít. De azért ismertél meg igazán, mert mindenekben mellettem voltál. És én ezért szerettelek meg igazán. Köszönöm, hogy általad érezhetem, hogy milyen szeretni és szeretlen lenni. Köszönöm, hogy egész életed megosztod velem. Utolsó, utáni lélegzetvételemig is egyedül, és csak téged szeretlek. Istentől rendelt társam vagy. Én ezt ismertem fel benned, mindenben. Szeretlek, mert Istentől kaptalak, és veled leszek, mert rám bízott téged. Kegyelem nékünk és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő szent fiától, a mi urunk, Jézus Krisztustól, a Szentlélek megáldó közösségében. Amen. Kedves ifjú pár, kedves Zsolti és Réka, azt kívánjuk ezen a szép napon, hogy legyetek egymás üdvösségének erősítői. Most pedig miután azzal az istenes elhatározással jöttetek ide, hogy házastársi kötelezettségeitek teljesítésére esküvéssel is kötelezitek magatokat, forduljatok egymással szembe, fogjátok meg egymás jobb kezét, és mondjátok utánom az esküt. Mondjad először, te keresztény férfiú testvérem, én. Én Molnár Zsolt. Esküszöm az élő Istenre. Esküszöm az élő Istenre. Aki atya. Aki atya. Fiú. Fiú. Szentlélek. Szentlélek. Teljes szent háromság. Teljes szent háromság. Egy örök igaz Isten. Egy örök igaz Isten. Hogy ezt a nőt. Hogy ezt a nőt. Akinek most Isten színe előtt. Akinek most Isten színe előtt. Kezét fogom. Kezét fogom. Szeretem. Szeretem. Mondja te is, keresztény nőtestvérem, én. Én, Molnár Réka. Esküszöm az élő Istenre. Esküszöm az élő Istenre. Aki atya. Aki atya. Fiú. Fiú. Szentlélek. Szentlélek. Teljes szent háromság. Teljes szent háromság. Egy örök igaz Isten. Egy örök igaz Isten. Hogy ezt a férfiút. Hogy ezt a férfiút. Akinek most. Akinek most Isten színe előtt. Isten színe előtt. Kezén vagyok. Kezén vagyok. Szeretem. Szeretem. Hallotta Isten, és hallottuk mi is esküvéseteket. A szent esküvésetek alapján Magyar Református Anyaszentegyházunk nevében megkötöttnek nyilvánítom házassági frigyeteket. Ragyogjatok, mint csillagok a világban. Amen. Szeretettel köszöntelek benneteket, kedves egyesek, akik azzal a szándékkal jöttetek ide, hogy egymással házasságot kössetek. A házasságkötést megelőző eljárás során megállapítottam, hogy házasságkötéseteknek törvényi akadálya nincs. Összetartozásotok törvényessé válásához azonban az szükséges, hogy előttem és a jelenlévő két tanú előtt
mindketten egybehangzóan kijelentsétek házasságkötési szándékotokat. Ezért kérdést fogok feltenni először a menyasszonynak, majd a vőlegénynek, és kérlek titeket, hogy mindketten jól érthető, határozott igennel válaszoljatok. Kijelented-e Molnár Réka, hogy az itt jelenlévő Molnár Zsolttal házasságot kötsz? Igen. Köszönöm. Kijelented-e Molnár Zsolt, hogy az itt jelenlévő Molnár Rékával házasságot kötsz? Igen. Köszönöm. Megállapítom, hogy az előttem és a jelenlévő két tanú előttet egybehangzó nyilatkozatotok alapján Molnár Réka és Molnár Zsolt a polgári törvénykönyvről szóló törvény értelmében házastársak. I was scared of pretty.